Jó napot kívánok az Arena hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Szabó László, a Corvinus Egyetem regionális energiagazdasági kutatóközpontjának vezetője. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Egy elhúzódó úgynevezett energiaválságot nyögünk, de úgy látjuk, hogy nem mindenhol ugyanolyan mértékben nyögjük, vagy nyögik Európa országaiban. Mi ennek az energiaválságnak az oka, vagy az okrendszere? Először is köszönöm szépen a meghívást, és üdvözlöm a hallgatókat. Ugye erről nagyon-nagyon sok felé olvasunk mostanában. Én ha nagyon koncentráltan meg akarnám mondani, hogy mi az a három tényező, ami miatt Európa nyögi ezt az energiaválságot. Az egyik, hogy volt egy nagyon erős kereslet visszarendeződés, tehát a COVID-válságos negyedéves visszazökkenés az nagyon gyorsan visszament. A 2021 végére már ott tartunk energiafogyasztásban, mint a válság előtti időpontban, tehát egy nagyon gyors visszarendeződés látunk, ez az egyik oka. A másik oka nyilván az orosz gáz függős, és az orosz gáz stratégia, tehát a Gazprom árazás is nagyon erősen benne van, talán ez a legeslegfontosabb tényező. És a harmadik tényező, hogy nyilván egy európai energiapolitika, aminek zászlóshajója a klímapolitika, az is benne van ebben az energiaárnövekedésben. Néha arányokat is szoktam mondani, azt mondanám, hogy 60% körül ez nyilván az orosz árstratégiának a függvénye, de a kereslet növekedés, illetve ez a klímapolitikai hatás is nagyon erőteljesen. Mi az orosz gázstratégia? Azt össze lehet-e foglalni valahogy? Hát ez egy jó kérdés, ez egy elég kiszámíthatatlan dolog. Tehát nyilván ezt nagyon kevesen mozgatják, és azt is lehet látni, hogy nagyon-nagyon jó közgazdászaik, illetve kutatóik vannak a Gazpromnál. És a stratégia szerintem nyilván az, hogy megmutassák azt, hogy ebben az állapotban mi egy hosszú folyamat végeredménye. Tehát igazából az történt, hogy Európának a Németországtól keletre lévő rész, a lengyeleket kivéve, egy nagyon-nagyon erős függőséget épített ki az orosz gázzal, vezetékes gázzal kapcsolatban. Tehát ezek az országok jellemzően 75 vagy még 85-90%-ban függenek az orosz gáztól, ez egy vezetékes gáz volt, és elvileg az volt a feltételezés, szerintem ez volt a német hipotézis, hogy kölcsönös függőség van. Mi függünk az egyik oldalon, mert az iparfejlesztés, fűtés az ettől függ, de nyilván Oroszország is függ ettől a gáztól. Ők azt gondolták, hogy még erősebben függenek tőlünk, hiszen nagyon jelentős bevételük van. Azt látszik, hogy ez a munkamegosztás az azt jelenti, hogy Oroszország olajat, gázt ad el a nagyon-nagyon magas arányba Európa. A külgazdasági bevételen egy nagyon jelentős részét kapja ebből, és azt gondolták, hogy ez a kölcsönös függőség hosszú távon működik. Nem ez történt. Tehát a Oroszország stratégiája szerintem most az, hogy megmutassa azt, hogy nagyon erősen függ Európa ettől a gáztól, nagyon erősen függ tőle, és van egy másik stratégia, a bevétel maximalizálás. Tehát jóval kevesebb gázt ad el most például Oroszország Európába, bevételén mégis magasabbak, vagy meghaladják a korábbi bevételeit igazából. Tehát, hogy nyilván van egy ilyen finanszírozási dolog is benne, hogy azért fent akarja tartani ezt a finanszírozást Oroszország. Az orosz gázstratégia békeidőben is ez volt? Mert háborúban könnyebben érthető az, hogyha zárogatom a csapot, akkor bajt okozok annak, de ez úgy hangzik, mint hogyha békeidőben is ez lett volna. Ez egy jó kérdés, hogy békeidő, mert kicsit, hogyha visszamegyünk időben, hogy 2021-ben is már elkezdett ez a gázár növekedés. Tehát ugye 2022. februárjában indult el a háború, de ez egy nagyon érdekes kérdés, mert ha én azt mondanám, hogy energiapolitikával vagy foglalkoznék, akkor 2014-ig mennék vissza igazából. Az a krími háború is volt, tehát hogy háború vagy nem háború, ez egy jó kérdés, de azt mondanám, hogy 21-es nem háborús évben is elkezdődött ez a folyamat. Mit látunk a 21-es folyamatokban? Azt látunk, hogy Oroszország kihasználta ezt a, ők úgy hívták, hogy ezt a tökéletes viharszituációt, hogy keresletnövekedés megérkezik, mi elkezdjük csökkenteni az európai szállításokat. Érdekes fegyver az, hogy mondjuk egy gáztározót mennyire töltenek fel ezekben az időben, és akkor elkezdjük mutatni, hogy ennek a gáznak ára van. Azt is látni kell, hogy nagyon elkényelmesedett az európai energiaszektor abból a szempontból, hogy megnézzük az gáz árat a korábbi években, és elnézést, hogy számokat mondok néha, mert azért jó helyre tenni, hogy egy ilyen 20 euró, 30 euró per megawattórás árszinttel kell gondolkodni a 2021 tavaszát megegyező időszakban. Egy viszonylag olcsó, tehát nem viszonylag, nagyon olcsó gázárral szembesültünk. Na ugye ez
robbant fel, és 300 euró per megawatt árakkal is találkoztunk itt az elmúlt időszakban. Tehát azt lehet látni, hogy egy fura helyzet alakult ki. Én azt gondolom, hogy egyébként a 20-30 eurós ár is nagyon alacsony volt, tehát nem tükrözte azt az árat, ami a valóságos gazdasági értéke egy földgáznak. És nyilván ez a 300 euró, ami egyébként most lecsökkent, tehát most egyébként nagyon fura, hogy tegnap előtt ez 100 euróra csökkent, ami mindig háromszoros a korábbinak, hogy mi is a valódi ára egy ilyen gáztermékeknek hosszú távon. Rövid távon nyilván azt a piacok mondják meg, hogy hogyan árazzák be, egy kereslet kínálatnak kellene meghatározni. Azt látjuk, hogy ez a közgazdasági logika egy kicsit most döcög, nem is kicsit, hogy nem feltétlenül kereslet-kínálati viszonyok, hanem egyrészt Gazprom döntés, meg politikai döntéshozók egyszemélyes kommunikációja rángatta ezt a gázárat igazából, és ezzel együtt a villamosenergiára. Tehát azt látni, hogy egy kicsit nagyon kiszámíthatatlanná vált ez a termék, és ez magával rántotta a villamosenergia piacot is egyébként, és amiatt látjuk ezt a nagyon-nagyon erős volatilitást mindkét piacon. Gázfegyverről beszéltünk, de ha jól végighallgattam, akkor tulajdonképpen az oroszok részéről ez egy teljesen logikus magatartás. Ha azt látják, hogy nő a kereslet, akkor megemelik az árat. Igazából ez egy szerintem egy nagyon kritikus kérdés. Itt is egy kicsit próbálok előrenézni, meg egy kicsit vissza is tekinteni, mert hogy teljesen logikus, hogy szerintem rövid távon ez egy akár jó stratégia is lehetne Oroszország részéről. Az a kérdés nekem is egy picit... Mi a regben igazából hosszú távra tekintünk előre. Az a kérdés, hogy hosszú távon jó stratégia ez Oroszország részéről. Mert hogy szerintem két kimenete vagy olvasata lehet ennek a dolognak. Az egyik, hogyha magasan tartjuk a gázárat, tehát hogy kicsit feljebb megy ez a szint, mint amit Európa, mondjuk az országok azt mondják, hogy ez az a szint, amit ők még ki tudnak fizetni, akkor ez egy nagyon erős löketet adhat annak az Energy Transitionnek, amit az Európai Unió, hogy az elmúlt években az energiacsomagokkal, klímacsomagokkal igazából előrevetített, tehát nyilván ez azt jelenti, és akkor kicsit lefordítva erre, hogy egy hosszú távú 2050-es terv az volt, hogy dekarbonizálunk, nulla UHG hatása, kibocsátása legyen az európai energiaszektornak vagy gazdaságnak, ami azt jelenti, hogy nincs gáz vagy szén a energiamixben. 2030-ra is nagyon erős, 55%-os csökkentést akart elérni, ami igazából egy nagyon-nagyon erős kihívás, és amiben azt kellett volna, vagy kellene látnunk, hogy 2020 után ez a fosszilis energiafelhasználás, ez el kell, hogy induljon lefelé. De csökkennie kell Európában, mert hogy egyébként ezt a célkitűzést, illetve a klímacélkitűzéseket nem tudjuk elérni. Mit láttunk? Döcögő sem ment ez. Tehát elindult Európában az irányban, de nem volt tökéletes illeszkedés ebbe a lefelé irányban, és lehet, hogy azt kell látnunk, hogy ez az árazási politika lesz az a lökés, ami ezt a hatást el fog érni. Tehát megcsinálja Európa azt, amit kell, amikor már nincs más lehetősége. Amikor már nincs más lehetősége. Tehát falhoz állítottak, és nagyon gyorsan kell ezt. És az a baj, hogy egy gyors megoldás az energiaszektorban, az mindig egy drága megoldás. Tehát azt látnunk kell, hogy amire mondjuk lehet volna 10 évünk, vagy 15 évünk, azt meg kell csinálni 3 vagy 4 év alatt, az egy sokkal drágább megoldás, mint amit egy hosszú távú tervezett átmenettel meg lehetett volna csinálni. Másik oldalról az emberben ott van kis ördög, hogyha ez ilyen tervezett, meg hosszú távú, azt láttuk, hogy kicsit nehezebben indulnak el a dolgok. Most ez egy nagyon erőteljes löket volt ebbe az irányba. Hogyan függ össze az áram ára a gáz árával? Igen, ez a másik nagyon örökzöld téma most a sajtóban, mert hogy nehéz azt mondani, hogy muszáj, hogy a gázár határozza meg a gázárat. Az európai piacokon, mivel itt tényleg ilyen keresleti kínálati viszonyokról beszéltünk, és az európai piacot abszolút ezek a tőzsdei trendek mozgatták, ott azt lehet mondani, hogy igazából az ár meghatározó az európai villamosenergia piacon, az mindig az ár meghatározó erőmű volt. Tehát ez egy fura dolog, kicsit lehet, hogy ha van időnk, belemeltünk részleteibe, hogy a gázerőművek, amelyek a legutolsó még szükséges erőmű típus az európai országok nagy részébe. Tehát ahhoz, hogy azt a keresletet, amit ugye pillanatról pillanatra kell egyensúlyba hoznunk a villamosenergia piacon, azt nagyon gyakran egy gázos erőmű fogja kielégíteni, mint utolsó
termelő. Mert ez ott gyors. Egyrészt ez a gyors, másrészt az a flexibilis. Azt látni kell, hogy ott van előtte a nukleáris erőművek termelése, ott van előtte a megújuló erőművek termelése, ott van még nagyon gyakran szenes termelés, bár itt azért nagy változások léphetnek be, és nagyon gyakran ez a gázerőmű portfólió az, ami meg fogja határozni az árat. Ez egyrészt már rugalmas, másrészt nagyon nagy mennyiségben áll rendelkezésre nagyon sok országban. Harmadrészt, meg ez a kényelmesség miatt, ugye egy olcsó árnál ez egy jó dolog volt. Tehát egy olcsó gázár mellett egy olcsó villamos energiaárat is láthatunk a piacokon. Csak egy nagyon egyszerű hüvelykúj szabály, ugye mondtam ezt a 20 euró per megawattórás gázárat, aki mindenki más unitban mér, ezt szerintem azért egy jó mérce, mert hogy egy jó gázerőmű az igazából egy jó hatékonysággal igazából csak megduplázza a nagy kereskedelmet. Tehát egy 20 eurós gázár, az 40 eurós villanyár lesz. És akkor így kerül be a gázár a villamos energiapiacokba. Még egy szorzás, hogyha ez 200 euró per megawattóra, az 400 euró per megawattórás villanyárat fog eredményezni. Tehát egy nagyon durva összekapcsolódás van a piacokon. Nem azonos mértékűnek látszik az energiaválság Európa különböző országaiban. Mi a különbség az egyes országok meg régiók energia előállítása, beszerzése meg a felhasználás szempontjából? Hogy lehet ezt egyszerűen, amennyire lehet elmagyarázni? Igazából nagyon egyszerűsítik ezt a képletet, általában két régióra szokták Európát felosztani, lehet, hogy azért felosztanám három vagy négyre inkább. Az egyszerű felosztás, ez egy tényleg nagyon egyszerű Németország és keletre, meg Németország és nyugatra, és ebből a szempontból egyébként Németország ebbe a Közép-Európa régióba tartozik, tehát amiben mi is. Tehát egy kicsit, hogyha el kell dönteni, hogy melyik, akkor Németország még ide tartozik, és Olaszország is egy jó kérdés, hogy hová kell tartozni. És a fő különbség, hogyha az energiamixet nézzük, és koncentrálunk egy kicsit a gázra, hogy ezek az országok azok, amelyek igazából csővezetékes szállítással kapják a gázt, és az olajat is egyébként nagy részt. És ugye ez az a szállítási mód, hogyha ez nagy mennyiségben szállítódik, akkor ez olcsóbbá tudja tenni ezt a dolgot. És ez is történt az elmúlt időszakban. Mind a két fél úgy gondolta, hogy ez egy hosszabb távon fenntartható üzlet. Ez egy nagyon erős csővezetékes kapcsolat épült ki. Ugye ez azért mindig geopolitikailag átpolitizált volt, tehát hogy hol megy ez a vezeték, az egy nagyon fontos. Ukrajnán jött a fővezeték, aztán láttuk, hogy jött egy északi áramlat, tehát a németek ezt már nagyrészt északról kapták, meg tenger alatti vezetéken, és épült ugye déli részről is Törökországon keresztül egy ilyen összekapcsolódás, mert nyilván minden ország látta, hogy ennek azért vannak problémái, ilyen energiapolitikai problémái. Tehát ez a csoport az, aki ezt kihasznált, és egy nagyon erős függőséget épített fel. Tehát csak hogy mondjam a példákat, a balti országok nagy része, Lengyelország nem egyébként, de szlovákok, magyarok, bolgárok nagyon-nagyon erősen, tehát 75% fölött, de leginkább 80% fölött ettől az energiahordozótól függtek. Németországban is 50% felett a csővezetékes szállítás. Európa másik fel, ez nem függött ettől, ugye olaszokhoz is érkezik, meg érkezett meg a vezetékes összekapcsolódás miatt, de ők azért sokkal diverzifikáltabb portfólióval rendelkeznek. Ugye Norvégia még egy nagy beszállító, tehát norvég gáz érkezik az északi részre is, Afrikából is jön, illetve jön egy nagyon nagy mennyiségben, most már egyre nagyon mennyiségben LNG és ez a cseppfolyósított gáz is. Itt tényleg van egy ilyen megosztottság, és nagyon-nagyon függ az, hogy milyen áron kapjuk ezt a gázt, attól, hogy a csőnek melyik szakaszán vagyunk. Minél végebb részén vagyunk, annál magasabb lesz ez az ár, hiszen annál nagyobb lesz ez a szállítási költség, amivel egyébként az országok játszanak, és tehát, hogy nyilván jól beárazzák ezt a szállítási költséget. Ez az egyik felosztás. Azért egy kicsit, hogyha finomítom a képet, azért én azt mondanám, hogy ugye van egy észak-európai energiablokk, ami sokkal kevésbé függött. Egyébként a finnek nem tartoznak ide, mert nagyon erős orosz függésbe, de svédek, norvégok, dánok, most már Angliáról kevésbé beszélünk, de hogy ott egy sokkal diverzifikáltabb mixről beszélünk, és villamos energiában meg nagyon-nagyon magas arányú vízerőmű termeléssel. És van egy déli része a Európának, akik azért nyitottak voltak afrikai gázra és egyéb magasabb megújulós arányra, tehát Olaszország, Spanyolország, Görögország az egy más kategória, tehát igazából tényleg nagyon-nagyon szét lehet így szedni Európát. Én azt gondolom, hogy van egy nagyon erőteljes blokk, amiben Magyarország, Szlovákia,
bolgárok, a németek és a balti országok egy része rég erőteljesen beletartozik, és ebből a szempontból Finnország is, hogy nagyon-nagyon erőteljes függőségben vannak az orosz vezetékes gáztól. Minél erősebb a függőség, annál nagyobb az energiaválság ott helyben? Ez a szabály? Egy kicsit ez a szabály most, mert hogy rövid távon ez egy nagyon-nagyon erőteljes kérdés, hogy ezek az országok hogyan tudják megoldani azt, hogy diverzifikáljunk. Ebben nagyon erőteljes konszenzus van, tehát minden ország megtanult, hogy ez egy nem egy jó szituáció, nekünk diverzifikálni kell, de mivel kiépítettem egy ilyen vezetékes függőséget, egy nagyon erős kérdés merül fel, hogy jó, diverzifikáljunk, de azt hogyan? A tengerpartiaknak egyszerűbb a helyzetük, úgy tűnik. Így tűnik, egyrészt azért, mert hogy ők már egy korábbi státuszból úgy indultak, hogy nekik jelentős egyéb kapacitásaik voltak, cseh folyósított gázaik, illetve Norvégiából vagy Afrikából kapták ezt a gázt. Egy ilyen szárazföldi ország, mint Magyarország vagy Ausztria nem tud kikötőt építeni erre. Nekünk meg kell egyezni más országokkal, hogy az LNG-hez hozzáférésünk legyen. Ugye van erre példa, Magyarország is jó kapcsolatot ápol a horvát LNG-vel, tehát elvileg valamennyit tudunk ott jönni. A horvát LNG állomás az nem a legnagyobb egyébként Európában, és viszonylag kevés gáz tud ide szállítani ebből a szempontból. Ugye északról is érkezhet ez Lengyelországon keresztül, ott már megvan az első LNG, de az is viszonylag szűk kapacitásra, nyilván mindenki ezen a vezetéken először az elsők vannak jó helyzetben, nyilván egy lengyel LNG az Lengyelországnak fog segíteni. Mit látunk ebből a szempontból? Azt látjuk, hogy egy nagyon-nagyon erős törekvés van az európai országban, hogy ezt a kapacitást növeljék. Tehát a mostani, azt hiszem, ilyen 170 valahány milliárd köbméteres kapacitás is elég nagy, ez olyan 40%-ban le tudna az európai gázfogyasztást fedni, de azt kell látni, hogy egyrészt az LNG piacot azt nem csak Európa mozgatja, bár mi vagyunk a legnagyobb vevők most. Ugye, mert bajban vagyunk. Igen, de ugye ázsiai és egyéb piacok is nagyon erőteljes kereslettel rendelkeznek itt. Tehát nem annyira egyszerű egyik évről másikra ezt növelni, ezt a szállítást. Azt is látjuk, hogy vegyük a német példát, ahol nem nagyon volt LNG kapacitás az elmúlt években, mert azt mondták, hogy persze sokkal olcsóbb vezetékes szállítással. Na most ugye 4 terminálban gondolkoznak most már. És erre érvényes az a szabály, hogy minél gyorsabban kell megcsinálni, az annál drágább lesz. Erre is érvényes az a szabály, hogy minél gyorsabban kell megcsinálni, és nem csak ez a gond igazából, tehát hogyha valaki egy LNG terminált épít, ugye ebből is van egy olyan, hogy floating terminál, tehát ugye ez egy hajó, amit odébb lehet rakni és elküldeni, de hogyha én azt megcsinálom, azt a terminált, azt nem 5-10 évre építem általában. Tehát az a gond, hogy ennek a megtérülése, ez akkor igazán gazdaságos, hogyha ez nem 5-10 év, hanem 15-20-30 éves periódusban gondolkodunk. Tehát ha megépítjük, és Németország is megépíti ezt, akkor az valószínűleg nem 5 évig fogod dolgozni, mert akkor az egy nagyon-nagyon drága gázt fog tudni csak beszállítani, hanem valószínűleg hosszabb távon kell neki ezt üzemeltetni. De számítanak ezek a gazdasági megfontolások egy olyan időszakban, amikor nem tudjuk, hogy milyen lesz a következő tél, és az első feladat mégiscsak az, hogy kiszolgálni a fogyasztót, az ipart meg a lakosságot. Nem lesz muszáj mindenképpen megcsinálni? Igazából én, mint közgazdász, azt gondolom, hogy itt a muszáj az egy nagyon nagy úr. Tehát, hogy van, amit muszáj megcsinálni. Tehát, hogyha abban gondolkodunk, hogy melyik a keresletnek, melyik az a rész, amit muszáj kielégíteni, akkor azt ki kell elégíteni. Tehát egy fűtési igény, főleg az lakossági, azt lehet csökkenteni. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, hogy mind a két oldalnak bele kell lépni ebbe a dologba. Tehát egyik oldalon én azt gondolom, hogy van olyan kereslet, amit egy-két éves távlatban nem lehet nem kielégíteni. Ez lakosság, de az iparban is van olyan felhasználás, amit nagyon-nagyon nehéz kiváltani. Tehát vannak olyan kémiai, vegyipari szektorok, ahol ezt rövid távon nem tudjuk megoldani. Vas és acéltermelésben is nagyon-nagyon nehéz fosszilis energiahordozókból átállni mondjuk hidrogénre. Nem lehetetlen, de ez nem egy-két év, hanem hosszú. Lássuk, ezek az energiahordozók is drágák, tehát hogy hosszú középtávon vannak megoldások, rövid távon ezek nagyon-nagyon-nagyon erős nyomást gyakorolnak. Amit én közgazdászként akarnék mondani, hogy egyrészt nyilván ezen az oldalon is lépni kell, tehát a kínálati oldalon meg kell építeni ezeket a terminálokat, vezeték be azokat a szűkületeket, ami megakadályozza azt, hogy Nyugat-Európából ez cseppfolyósított gáz megérkezzen, azokon is dolgozni kell. Másik oldalról nem véletlen, nyilván az energia
energiahatékonysági dolgokban is lépni kell. Tehát olyan energia megtakarításokat tudott Európa elérni rövid távon is, amin nagyon érdekes kérdés. Kollégáim nézték meg, hogy az elmúlt 9 hónapban egyébként gázban 10% körüli megtakarítást tudott elérni Európa, villanyban pedig olyan 1%-ot, sőt néhány ország, köztük Magyarország is növekvő villamos energia fogyasztással szembesül. Nem tudtunk villanyban megtakarítani, gázban meg tudtuk ezt takarítani. Nagyon-nagyon érdekes lesz a kérdés a térre, hiszen nagyon-nagyon térfüggő ez az egész. Nagyon-nagyon változik a fogyasztás, hogyha egy erős tél van, de ott is lehet megtakarítani rövid távon is. Nyilván ezek, amik nem esnek jó, hogy 22 fokról 20-ra vagy akár 18-ra állítsuk le a termosztátot, az egy nagyon-nagyon erős beavatkozás, de még mindig jobban túlélhető, mint egy-két ipari szektorban, ahol bezárják a gyárat. Ahol igazából ezt kell látni, hogy nem energiahatékonysági beruházás hozta ezt a 10%-ot, hanem egyes üzemek, nitrogénművek és egyéb nagyon energiaintenzív üzemek, azok bezárnak, hónapokra bezárnak, és örülhetünk, hogy kinyitnak mondjuk egy kedvező árváltozás hatására. És akkor még ott vannak a munkavállalók, akik ha bezárják, el kell küldeni, politikai problémát okoz, és ott tart, mint hogyha a fűtés csökkentette volna, mert az is politikai problémát okoz. Így van, tehát hogy nem biztos, hogy, tehát, és ebben Európa elég megosztos, hogy hol kezdjük a probléma megoldását, valaki iparnál enged jobban, valaki meg a lakosságnál, de látni kell, hogy mind a kettőnek a végén, nagyon rosszul az a fogyasztó, beszélünk lakosságról, hogy a végén mind a kettő rajtunk fog csattanni, mert hogy vagy az áram villanyszámlába, vagy a munkahelyemen fogom ezt megérezni. Leginkább, illetve a harmadik, hogy a termékek árában is már jelentősen érezzük ezt a hatást. Ha most megtanultuk azt, hogy a vezetékes földgáz szállítás, ellátás biztonsága, az bizonytalan, mert elzárhatják. Milyen az LNG ellátás biztonsága? Itt egy kicsit még a távvezetékes vagy vezetékes gázszállításról annyit lehet finomítani, hogy nyilván vezetéket úgy is lehet építeni, hogy azon ne csak orosz gáz érkezzen. Tehát, hogy nyilván felülünk Ausztria felé is megy gázvezeték. Az az érdekes helyzet volt, hogy eddig azon is orosz gáz jött. Na, megyünk így szépen tovább, meg lehetne azt oldani, hogy ez a vezeték elérjen teljesen Nyugat-Európába. Tehát, hogy oda-vissza lehetne szállítani ezen a vezetéken mindenféle gáz. És ugye ez a nagy kérdés, hogy jön-e versenyképes és megfizethető Nyugat-Európa irányból is gáz régiumban. Itt azért van egy-két szűk keresztmetszet, amit meg kell oldani majd, és ezen ugye nyilván dolgozik nagyon-nagyon sok ország. Azt is látni kell, hogy amikor vezetéken csüngünk, azért az látszik, hogy minden egyes országban fel fog merülni, hogy van elég gáz a hazai fogyasztás, és akkor mehet-e tovább ez a gáz tovább. Tehát, hogy nyilván mindenki szereti azt, hogy ő álljon annak a vezetéknek az irányítható végén. Ahol még annyit vesz ki belőle, amennyi a saját szükséglet, és ha van maradék. Akkor ez egy jó kérdés. Azt is látni kell, hogy ez egy bizonyos, tehát ez egy szolidaritási kérdés is igazából. Ne menjünk messzire, a kérdés az volt például, ha visszaemlékezünk, néhány éve volt egy nagyon kemény telünk, és kevés gáz volt, Magyarország-Szerbia viszonya. Amikor Magyarországról érkezett gáz, és Szerbia kért gáz, hogy legyünk szívesek szállítani nekik is, hiszen ott is van lakossági fogyasztás, ipari fogyasztás, akkor ez egy jó kérdés, hogy mi a válasz erre. Lezárom a határt és nem adok, vagy adok, mert érzem azt, hogy ők is problémás helyzetben van. És érdekes a szituáció, hogy ugye ez egy kicsit megfordult most. A déli vezetékkel kicsit fordított a helyzet, tehát hogy az van, hogy Szerbián keresztül is fog érkezni ez a gáz, és akkor ez egy jó helyzet, hogy milyen választ adtam én korábban, és milyen választ válhatok most. És azért azt lehet látni, hogy Európa azért meg tudta ezt a választ adni, tehát ez a szolidaritás, ez működött legtöbbször. De az nem egy nagyon másik helyzet, amikor békeidő van, meg amikor háború van, és a fő betáplálás az orosz irány az nem működik, akkor is fog működni ez a kölcsönös viszony? Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés igazából, és erre nincs jó válasz igazából. Szerintem ez egy más kérdés ebből a szempontból. Szerintem egy nagyon jó válasz erre a kérdés, és szerintem szeretném hangsúlyozni, hogy a jó válasz az, hogy a Európában, és megint csak egy számot mondok, hogy 57-8% közötti függőséggel állunk energia szempontból. Az a jó helyzet, hogyha ez jelentősen csökkenni fog. És ennek az energiahatékonyság, illetve energia megtakarítása fő válasza. Tehát igazából azt fogjuk most nagyon megtanulni, és azt tanulgatjuk most, elég erős
kalapácsütésre, hogy, hogy az energiát takarékoskodnunk kell, és ezt látjuk most igazából. Tehát minden háztartásnak, minden ipari termelőnek végig kell gondolni azt, hogy melyek azok a lehetőségei, amivel most sajnos rövid távon, de hosszú távon együtt kell majd élnem igazából. Szóval a kérdés ott tartottunk, hogy az LNG ellátás biztonsága az milyen fokú, és ezt mihez képest kell meghatározni, hogy ez milyen fokú? Ha indulunk az elejétől, az LNG piac az egy sokkal-sokkal, mondjuk úgy, hogy nem a likvid, hanem diverzifikált piac. Tehát a diverzifikáció egy kulcsszó, mert LNG-t nagyon sok helyről tudnak szállítani. Ugye az Egyesült Államok az aki Európában most, ha jól emlékszem, felét hozza ennek az LNG-nek, de arab országok, egyéb helyről, sőt, még az oroszok is tudnak LNG-t gyártani. Tehát egy nagyon-nagyon diverzifikált portfólióval tud dolgozni, az, aki hosszú távon tud tervezni, mert azért hosszú távú szerződések vannak, egyik hónapról a másikra nagyon nehéz egy tankert megrendelni. Igazából. Viszont hosszú távon azt látjuk, hogy tudunk rendelni, tehát európai országok azok ugye tudnak LNG-t rendelni, és verseny van. Tehát ez a verseny biztosítja azt, hogy ilyen nagyon-nagyon-nagyon égbeszökő árakat ne tudjon egy szereplő meghatározni. Hogyha az egyik túl magasra szökik, akkor egy másik beszállító fogja ezt nekünk le. Tehát ezen a téren szerintem egy nagyon erős diverzifikáció, verseny az egy tök jó hatás. A probléma Magyarország szempontjából igen az, hogy a terminálnak sem árt, hogyha közel van, és ez javul a helyzet, mert ugye a horvát LNG terminálban is van egy kapacitásnövekedési terv is, ami úgy tűnik, hogy megy majd előre, és látjuk azt, hogy most van egy Lengyelország felől érkező északi lehetőség, ami még nem fog teljesen eljutni ide, de ugye ezek mind olyan irányok, hogyha a német kapacitás az megépül, akkor ők keresni fogják ezeket a piacokat, és akkor lesz egy diverzifikáció. Egy olyan diverzifikáció, amikor a másik oldalon már egy EU tagállam fog igazából állni, nem pedig egy Oroszország vagy egy Gazprom monopól helyzetben. A horvát útvonal az földrajzi értelemben közelinek számít, hogy Krk-szigetén van ott egy terminál. Néhány száz kilométer, ez már jó? Ez a legközelebbi, tehát ilyen szempontból igen. Tehát sehova máshova nem lehet. Hát az a vezeték, ami Oroszországból érkezik, az meg jóval hosszabb ennél igazából. Tehát azt lehet mondani, hogy máshonnan mi nem nagyon fogunk tudni. Az is egy érdekes történet, hogy az egész dolog az úgy indult, hogy Magyarországot vállalhatott volna viszonylag nagy tulajdoni részt igazából, ami akkor itt egy ilyen nagyon-nagyon nagy hezitálás indult el. Emiatt épült valószínűleg kisebb kapacitás, de nyilván most már örülnénk neki, hogyha akkor jobban beszálltunk volna ennek a fejlesztésnek a megvalósításába. A török áramlat, az mekkora szerepet játszik Magyarország ellátásában? Hát ugye ez egy nagyon-nagyon jó kérdés, egyre erősebb a déli iránynak a szerepe. Ugye azt látjuk, hogy az északi áramlat az már lenullázódott, nem érkezik gáz, és ugye most már bejelentették, illetve nem érkezik az ukrán irányból sem, mert egyébként nagyon érdekes dolog volt, hogy háború ide vagy oda, érkezett gáz egyébként az ukrán szállítóvonalon keresztül, tehát két olyan fél, aki harcban állt egymással, az egy vezetékhez nem ért hozzá, mentek a szállításuk, és ezért még egyébként pénzügyi tranzakció is volt két harcban álló ország között. Ez egy nagyon felfoghatatlan szituáció. Nem egyszerű üzleti érdek, az ukránoknak van belőle tranzitbevételük, az oroszoknak van belőle eladási bevételük, közös érdek. Közben pedig lövöldözünk egymást. Kivéve a vezetéket. Tehát, hogy ez egy, ha egyébként visszamegyünk történetileg is, az egy nagyon fura dolog volt, például amikor a Balkánon dúlt a háború, a nagy feszültségű villanyvezetéket nem vágták szét. Az működött továbbra is. Egymással szemben álló országok lőtték egymást, vezeték nem lett leállítva. Ukrán szállítás megvolt eddig is. Ebben most lehet, hogy volt egy fordulópont, ez az északi áramlatnak a felrobbantása. Tehát ami azt mutatja, hogy már az infrastruktúra sem annyira van biztonságban, mint korábban, és akkor marad ugye a déli áramlat, tehát ugye ebből a szempontból ez egy fontos vezeték lesz Magyarországon, hiszen nem fogunk tudni egy-két év alatt egy ilyen nagyon erős függőséget leépíteni, nyilván nagyon fontos, hogy onnét is érkezzen gáz. Nyilván mindent, nagyon sokat meg lehet tenni annak az érdekében, hogy déli oldalról is meg lehet próbálni diverzifikálni, hosszú távon, hogy ne csak orosz gáz érkezzen, de hanem a délebbi országokból is tudjanak rákapcsolni, nyilván egy kicsit hosszabb távon tud jelentkezni, meglátjuk, hogy mennyire sikeres ebben mind az európai, mind a magyar gazdaságpolitika. Az északi áramlat sérülése az kinek energiapiaci szempontból, kinek lehet az érdeke, és milyen következményekkel? Ugye abban nem volt forgalmazás, csak a kiegyenlítő gáz volt benne. Én azt gondolom egyébként, hogyha hosszabb távon gondolkodunk, hosszabb távon az nem volt senkinek az érdeke egyébként. Senkinek? Nem.
Hosszabb távon én még azt sem értem meg, hogy, mert ugye ez egy erőteljes jelzés, hogy azon a vezetéken nem fog soha gáz érkezni Európában. Tehát ez egy valószínűleg orosz jelzés, hogy azt felejtsük el. Tehát onnit biztos, hogy nem fog. Az, hogy ez ki... felépül egy olyan vezeték, ami backupnak, tehát egy ilyen tartaléknak vagy biztonságnak egy normalizált helyzetben mindig jó lett volna van, ez nem fog használatba kerülni többet. Tehát én azt gondolom, hosszú távon nem, rövid távon egyébként érdemes megnézni az árszignálokat, tehát hogy egy olyan gázvezetéken, ami már nem jött gáz, felrobbant, és mégis volt egy 20 euró per megawattos árnövekedés. Tehát, hogy ez egy ilyen politikai csatározás, meg üzenetközlés igazából, hogy meddig vagyunk hajlandóak a különböző felek elmenni ebben a csatában, ebben a gázárháborúban. Németországról többször beszéltünk, ott az atomerőművek körül vita van, a fő döntés az az, hogy ki fogják vezetni. Mekkora szükség van a német atomerőművi kapacitásra Németországban, meg Európában? Tehát nyilván ugye ez azt látjuk, megint visszamegyünk, 2011-ben a Fukushimai baleset nyomán volt egy nagyon erőteljes német döntés, hogy ők ki fogják ezt vezetni. Ha jól emlékszem, 17 erőműből egyből bezárták a felét szinte. Tehát nagyon erőteljes volt a döntés. Nyilván senki nem gondolja azt a németekről, hogy itt nem volt azért egy terv, szerű gondolkodása mögött. Az egyik gondolkodás az volt, hogy nagyon erős nyilván a zöld mozgalom, és akkor látták, hogy a nagyon régi erőműveket amúgy is be kellett volna zárni, de az látszott, hogy az a policy, vagy az a politika, amit ők akkor kigondoltak, az nagyon erőteljesen ment tovább, tehát nem volt visszaút, visszafordulás ebből, tehát szépen, ütemszerűen zárták be ezeket az erőműveket, addig a helyzetig jutottunk el, hogy most 3 erőművük van igazából, tehát a korábbi talán 30% körüli nukleáris hozzájárulás, az most 6-7%-ra csökkent le Németországba. Mi volt ennek az ára? Érdekes, hogy szerintem ez nagyon egy zöld irányból induló gondolkodás volt. Az volt az ára, hogy a terv az volt, hogy felfuttatjuk a megújuló termelést, kihasználjuk a meglévő szenes, lignites termelésünket, és bízunk a gáz erőműveinkben is, amik ott vannak. Na, ebbe tett keresztbe egyébként szerintem a mostani. Tehát, hogy ez a 3 erőmű, ez most évvégén leállt volna, és ebből az látszik, hogy valószínűleg működni fog még egy ideig. Én a német kollégáktól azért azt hallom, hogy ott nem lesz visszaút ebben, tehát, hogy nem lesz hosszú távú ennek a működtetése. Ezt persze majd meglátjuk ennek a 3 erőműnek. Nyilván most a mostani tér és valószínűleg a jövő térre, ami elég rizikósnak látszik, azt látszik, hogy mindenféle energiatermelőre, ami nem orosz, energiahordozót használ, nagyon-nagyon erőteljesen szükségünk lesz. Tehát emiatt én azt gondolom, hogy ez egy tök racionális döntés volt, hogy ezeket hagyják bent. Nyilván egy nagy német gazdaság azt talán meg tudja hosszabb távon oldani, de ennek, mindennek ára van. Tehát amint azt bezárjuk, akkor nyilván helyettesíteni kell. Ezt megújulókkal, önmagában szél és napenergiával, magát a kilovattórát azt lehet helyettesíteni. Tehát Németországban tényleg nagyon-nagyon erőteljes és nagyon szép felfutása volt a szél és naperőműveknek. Azt azonban látni kell, hogy ennek minden más ilyen rendszer használati egyensúlytartási kérdései is fel fognak merülni. Meg fogja tudni termelni megújulóból a német gazdaság ezt, de annak lesz plusz költsége, mert hogy a kiegyenlítő energia az nyilván nagyon erőteljes költségnövekedés fog ebben az, amit gázmotorral csinálunk, a kiegyenlítő energiát? Európában nagyon sokféle technológiával, régiónban jellemzően gázmotor, és Magyarországon jellemzően gáz erőművek látták el, hogy ez a legrugalmasabb termelés. Bekapcsolom, működik. Más országokban egyébként látni kell, hogy ahol sok vízerőmű van, és tározós vízerőmű, az a legjobb és legalkalmasabb technológiára, mert hogy nagyon-nagyon rugalmasan tudja követni ezt a... Van áram, fölviszik, amikor kell, akkor leengedik, meghatja egyik a turbinát. Persze a másikra meg tudom ezt csinálni, még egy gázerőmű is lassabb ebből a szempontból, de elég gyors ahhoz, hogy ezt meg tudja csinálni. Tehát, hogy ebből a szempontból szükség van rájuk, és még egy ideig szükség is lesz. Nyilván egy 2050-es szinten meg lehet azt csinálni, hogy más technológiák is belépjenek erre. Adottak a technológiák, de azt látni kell, hogy lépünk fel egy ilyen létrán megint, hogy egyre drágábbak ezek a megoldások. Nyilván benn vannak már a rendszerben ez az akkumulátoros tárolók, amik ugyanolyan gyorsak, sőt még gyorsabbak, nagyon precízen tudják tartani ezt az egyensúlyt a rendszerbe, csak egyelőre még elég drágák ezek a megoldások. Tehát, hogy... Lengyelországot és Németországot szokták úgy említeni, mint ahol a szén és a lignit egy tartalék energiaforrásként tud üzemelni. Valóban így van? Föld alatt van? Tározókban van már?
Mi meg kell bányászni? A lengyeleknél ez nem tartalék előforrás. Tehát azt látni kell, hogy a lengyeleknél a villamosenergia termelésnek a 80%-a az még mindig szenes termelés. Tehát ezek nem tartalék előforrás. Klímavédelem ide-oda? Klímavédelem ide-oda, ők meg kell, hogy termeljék a 80%-át a lengyel villamosenergiának. Ráadásul Lengyelország egy nagyon furcsa szituációban van, hogy ő az egyik ország, ahol a legkisebb az a kapacitás, az összeköttetés a szomszéd országokkal. Tehát, hogy ezt helyileg kell megtermelnie. Ugye ez egy békeidőkben azt mondjuk, hogy ez egy elég drága dolog volt, mert hogy elég erőteljes karbonározás jelent meg már Európában, tehát viszonylag drágán tudja ezt a termelését megoldani. Nyilván egy mostani helyzetben azt látni, hogy a lengyel árak is emelkedtek, de nem annyival, mint a többiek, mert hogy a villamosenergia téren ők saját termelésre oldják ezt meg, csak ezek régi, nem feltétlenül nagyon hatékony, tehát elég régi és nem a leghatékonyabb erőművekkel a szén-dioxid kibocsátásukkal együtt. Németországban ott sem tartalék? Németországban az kell, hogy ugye ott nagyon sok lignites erőmű van, ott bizonyos szempontból mondhatjuk hogy azt, hogy tartalék, illetve nagyon sok területen a lignites erőmű az úgynevezett együttermelés folytat, tehát a hőtermelést is ő csinálja meg, tehát hogy azok a városok, ahol a távfűtés aránya magas, az nagyon gyakran egy lignites bázisra épül egyébként Németországban is, és akkor van egy ilyen hőtermelési plusz is mellett, ami egyébként nagyon jót tesz a hatékonyságnak egyébként, tehát hogy versenyképesebb tesz ezt a lignites termelés, nyilván a lignit termelés az mindig azt jelenti, hogy helyi szénerőforrás épül, megint csak nem érezteti a hatását a orosz gázárnövekedés. Megújuló energiák körképe milyen Európában? Egyáltalán hogy kell elkezdeni ennek a vizsgálatát? Ez egy nagyon érdekes kérdés, és amikor mondjuk egy európai energiamixről beszélünk, akkor vegyük ketté a úgynevezett primer erőforrásokat, meg a villamos energiát. Tehát, hogy amikor primer erőforrásokról beszélünk, érdekes a dolog, mert a hüvelykúj szabály az az, hogy harmada az európai energiának olajból jön, negyede gázból, és utána jön már 17%-kal a megújuló. 13-4% nukleáris energia, és akkor van még néhány százalék egyéb, de azt kell látni, hogy már a harmadik legnagyobb. Ha a villamos energiát nézzük, akkor ez a rát, ez már 40%. Tehát Európában a villamos energia termelés átlagában 40%-ban megújulóból termelő, de ebben benne van nem csak a naperőmű meg a szél, hanem nyilván a vízerőmű termelés. Tehát jegyezzük meg ezt a 40%-os arányt. Ez egy elég erőteljes arány, és ez egy nagyon-nagyon erőteljes növekedés eredménye, és ez tovább fog nőni a közeljövőben. Tehát ez egy nagyon pozitív tendencia indult el, hogy az összes ország a legjobb potenciáját fogja alkalmazni, és növeli ezt a dolgot, és látszik, hogy ez a mostani árhelyzet, ez a krízis, ez csak tovább erősíti ezt a folyamatot. Mindenki inkább rálép a gázpedálra, mint fékezze ezt a dolgot. Tehát napenergiából, szélenergiából magasabb lesz ez az arány. Érdekes kérdés, csak felvetném, hogy ugye amikor ez az árnövekedés elindult Európában, hogy 2021-ben nagyon gyakran 21-22-ben a megújulókat akarták ezzel vádolni, hogy ők okozzák ezt. Ebben volt egy pici-pici löket a német szélenergiával, volt egy olyan periódus, amikor az nagyon alacsony szinten volt, de azt látni kell, hogy nem ez volt az oka. Sőt, azt is látni kell, hogy ilyen magas árkörnyezetben egy megújuló energiatermelő az lefelé fogja nyomni az árakat. Egy megújuló termelő, hogyha megnézzük a piaci árakat mondjuk egy 2021-es szinten, amikor aukciókon döntötte a legtöbb európai ország, hogy milyen áron képesek termel megújuljuk, ez egy 60 eurós környéki ár volt. Tehát a magyar árak is ekörül voltak, egy nagyon versenyképes 50-60 eurós range-ben már tudott egy napenergiás vagy egy szélenergiás termelő termelni. Tehát, hogy tényleg csökkentőleg hatnak az áll, és ez ad egy nyomás, hogy sokkal erőteljesebb lesz ez a növekedés. Nézzük meg, hogy állunk mi ebből a szempontból. Magyarországon ez az arány, ez még nem ennyire szép. Tehát azt lehet mondani, hogy ha villanyra térünk, ez a 40%-tól messze vagyunk, ez egy 14%. Ennek az egyik oka az, hogy mi egy nagyon alacsony bázisról indulunk Magyarországon 0,7, tehát 1% alatt a vízerőmű termelés. És az a szépebb, hogy az a 14%, ez nagyrészt új megújuló, nagyrészt napenergia. És még egy adatot csak, hogy elnézés a sok adat sokkal, és 4 évvel ezelőtt egy 7% volt a villamos energiatermelés, ami 14%-ra növekedett, tehát ez a rendszer 4 év alatt meg tudta duplázni a naperőmű termelését, ami, és úgy, hogy a rendszer az működött, tehát
nem láttunk olyan problémát, hogy kiesések lettek volna. Ami indikátort azt látunk, azt lehet látni, hogy nyilván ez a kiegyenlítő energia, hogy Magyarországon gázos erőművek szolgáltatnak, azért ez tendenciaszerűen elkezdett növekedni Magyarországon. Tehát most már sok 100 milliárd forintban nézzük azt, hogy ez a kiegyenlítő energia, ez mibe kerül. Nagyon gyakran elhangzik, hogy ez mind a megújuló miatt van, ezt azért látni kell, hogy ennek egy jó része a megújulók miatt van, de azért nyilván ez a gázárnövekedés, meg a maga az, hogy a megújuló részarány növekedik, ez magával vonzott. Tehát egy olyan feladat van, hogy a következő 4 év hasonló növekedését valahogy úgy kell megoldanunk, hogy ne legyen hasonló növekedés ezen a kiegyenlítő energiapiacon, ami egy nagyon erőteljes kihívás. A számok azt mutatják, a rendszerirányító száma is, hogy az a terv, amit 2030-ra a kormány az energiastratégiába kitűzött, hogy 6-7 ezer megawattnyi megújulós napenergiakapacitás legyen bent a rendszerben, ez akár 2025-26-ra megvalósult. Tehát ez a felfutás, ez nagyon-nagyon erőteljesen tovább mehet. Meg kell oldani, hogy a rendszer is képes legyen ezt kezelni. Ez a következő kérdésem, ugye az összekapcsolt rendszerek, most megtanultuk, hogy Lengyelország kivételével, ezek képesek ezt a növekvő megújuló energia betáplálási arányt kezelni? Érdekes kérdés ez, és nagyon sokan vannak ilyen extrém véleménnyel ezzel kapcsolatban. Nekem egy ilyen köztes álláspontom van, hogy nagyon-nagyon nagyban segített az összekapcsolt európai rendszer azt, hogy azok az országok, akik egyébként önállóan ezt nem tudnák kezelni, ezt tudják kezelni. Tehát egy magyar rendszerben, ha nekünk nem lennének összeköttetéseink, nem tudnánk már 6-7 ezer megawattnyi fotovoltaikus, vagy nagyon drágán tudnánk kezelni, mert hogy miről beszélünk? Arról beszélünk, hogy 6-7 ezer megawattnyi napenergia termelés egy paksi termelésre együtt 2025-re már nem csak lefedi a magyar fogyasztás, hanem egyszerűen exportfüggőségünk lenne. Tehát azt el kell adni, ezt az áramot valahová, és most úgy működik az európai piac, hogy ezt el lehet adni. Tehát, hogy tehát két dologból lássuk, hogy ennek egy nagyon-nagyon pozitív hatása van. Egyrészt az összeköttetett rendszerek, azok sokkal-sokkal stabilabbak. Európában látszott, hogy egyetlen egy kisebb rezgés volt, amikor Balkánon volt egy problémás hálózati elem, és akkor sem történt kiesés, mert az összefüggő rendszer az megoldotta ezt. A nyugati európai rendszerek nagyon szépen le tudták kezelni ezt a problémát. Itt olyan probléma, mint például az Egyesült Államokban, hogy valóban volt kiesés, és fogyasztók tömeggel lehet lekapcsolva a rendszerbe, ilyen nem volt az európai rendszerben, egy nagyon-nagyon pozitív hozadéka, és az elmúlt 15 évre azt lehet mondani, hogy ezt egy nagyon versenyképes áron meg tudta oldani. Az egy jó kérdés, hogy milyen további fejlesztések szükségesek, amikor arról beszélünk, hogy ezt az erőteljes megújulós felfutást megduplázni, megtriplázni, megötszörözni kell majd a következő időszakban. Nyilván ezek fejlesztéseket igényelnek majd. De hálózat vagy tárolás? Igazából minden típusú fejlesztés megfog. Ennek egyik nagyon erőteljes eszköze a tárolás, tehát nyilván erőteljes tárolókat kell, tárolási kapacitás felfutást. A hálózatokat is érdemes erősíteni ott, ahol látjuk, hogy hol vannak szűkületek, de azt is látni kell, hogy a soft megoldásokat is erősíteni kell. Mit értek én soft megoldás alatt? Az, hogy míg az európai nagykereskedelmi piac az teljesen összekötött, és az országok adják, veszik ezt az energiát, maguk a tartalékpiacok, és nem is a kiegyenlítő piacok azért még tudnak fejlődni ebből a szempontból. És Magyarország is egy nagyon erőteljes, tehát a rendszerirányító egy nagyon szép fejlődést mutatott be ebből a szempontból. Az úgynevezett nagyon rövid távú piacok intradaynak hívják, nagyon szépen tudják kezelni a problémának ezt az egy részét. Mit értek ez alatt? Mi korábban egy napra kellett előre mondani egy naperőműnek, egy szélerőműnek, egy termelési lefutási görbét, most ezt tudják módosítani egy órán belül is. És látják, hogy milyen szép idő, milyen a szél, így van, és akkor tudják, hogy mit fognak betenni a rendszerbe. Így van, és a rendszerirányító kapja meg legelőször ezt az információt, és tud tervezni. Egy órás periódus az már egy tervezhető periódus. Nyilván minél nagyobb lesz ez a hatás, és Magyarország elindult egy abba az irányba, amit sikerült a megújulókba is nagyon egy irányba menni, csak napelemeket gyártunk. Tehát itt is jó lenne egy diversifikáció, főleg azért, mert hogy nincs vízerőművi kapacitásunk. Van erre Palkovics Lászlótól egy meglátás, hogy ezt el kell kezdeni csinálni? El kell kezdeni csinálni igazából, meg ha egy kicsivel több szél bekerül a rendszerben, az sem olyan problémás. Tehát nem lesz Magyarország szél nagyhatalom, nem vagyunk nagyon jól ellátva szélenergiával, potenciállal sem, de azért 330 megawattnál több fér a rendszerben. És ugye a szél is egy
időjárás függő termelő, de azért azt is lehet látni, hogy a szél az néha este is tud termelni, meg télen is tud termelni, tehát hogy igazából egy bizonyos szinten ezt nagyon jól tudja kezelni a rendszer, csak egy, megint egy információ, az európai rendszer 21-22%-os szélerőmű kapacitást nagyon szépen le tud kezelni. Magyarországon ez még nincs ott, 2-3%-ról beszélünk. Tárolásban a hidrogén technológiának látják-e most a jövőjét? Hogy nem csak autóba kísérleti módszerrel, hanem komolyabb tárolókapacitást is erre építeni. Ugye egy nagyon-nagyon-nagyon erős tervezés, gondolkodás és kísérletezés indult el a hidrogén kapacitásra. Azt is látni, hogy miért. Azt lehet mondani, hogy a rövid távú tárolást azt megoldja nekünk a vízerőművi kapacitás és akár még az akkumulátoros tárolás is. Tehát amikor egy-két napról beszélünk, ezek a tárolókapacitások rendelkezésre állnak és sokkal olcsóbbak. A nagy kérdés az az, hogy szezonális tárolást is meg kellene oldani, hiszen egy fűtési szezonban nem számíthatunk napenergiára, és a szél is elég megbízhatatlanul termel ebben az időpontban. Eddig ugye a megoldás az az volt, hogy orosz gázt tároztunk be itt a régiónkban. Tehát, hogy ott volt a tároló, és ebből a tárolóból meg tudtuk oldani versenyképesen, jó minőségben ezt. Ugye ekkor merül fel a kérdés, de a hidrogénről már korábban is beszéltünk, hogy mi történik akkor, hogyha nincs ilyen, akkor valamilyen szezonális tárolás, hiszen a napenergia nagy része az nyáron fogja megtermelni, és ezt az energiát nekem el kéne tudni részben tárolni télére. És ez egy nagyon erős kihívás, erre a hidrogén lehet egy megoldás, azért nagy kérdőjelek vannak ebben. A mi kérdője bennem felmerül az a következő, hogy egyrészt tényleg megújuló, meg nem megújuló, az egy jó kérdés ez, hogyha én megújulóból termelem, nyilván megújuló energiának számít, de most az első néhány évben ez valószínűleg nem megújulóból gyártódna le, hanem nukleáris energiából, vagy vezetékes villamos energiából. Megtermelem ezt a hidrogént nagyon nagy veszteségekkel, majd ezt el kell szállítanom egy fogyasztóhoz, az sem egyszerű, mert a hidrogént hűtve cseppfolyósítanom kell, és ezt szállítanom kell, tehát az nem egy egyszerű dolog. Majd ezt a hidrogént vissza alakítom vagy villamos energiává, vagy kinetikus energiává. Tehát úgy azt mondjuk, hogy attól függően, hogy mi a felhasználás, illetve milyen távol van a felhasználó a termelőtől, ez a betáplált energia 18-40%-a közötti arányát adja vissza. Tehát azt kell látnom, hogy ez egy nagyon durva szám, hogy 60-80%-ig az energia azt elvesztődik. Nem túl hatékony, egy dízelmotor ennél hatékonyabban állítja. Nem túl hatékony, és az egyéb tárolások, például egy szivattyús tározó, az meg 80%-át visszaadja ennek az energiát. Tehát ez az egyik első kihívás, amit meg kell tudni oldani, hogy valóban hatékony, lehetőleg ne 18-15%, hanem 40% jöjjön vissza. Ezeket olyan helyeken tudják valószínűleg megcsinálni, ahol közel van a termelő fogyasztó, jók az adottságok egyébként, tehát azért nem véletlen, hogy ilyen szigetüzemmódokba tervezik ezt egyébként megoldani. Én azt látom így közgazdaságilag, hogy ipari felhasználás lesz ez elsősorban, ha beindul. Olyan, hogy fűtési felhasználás, abban egy kicsit szkeptikusabb vagyok. Miért vagyok szkeptikusabb? Mert hogyha már valahogy megtermeltem ezt a villamos energiát, akkor szerintem az egyik kulcs szó itt az igazából ez az elektrifikáció, meg a szektorok összekapcsolása, csúnya angol szóval ez a maradjunk a magyarnál, szektor összekapcsolódás. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy ha megnézzük a fűtési módokat, ugye eddig ez elég erősen fosszilis energiahordozókon, gázon, szénen és biomasszán alapul, bár a biomassz az egy kicsit más tételét, és azt látjuk, hogy ez az elektrifikáció, ez egy sokkal gyorsabb és erőteljesebb folyamat lesz, pont a fűtési energia miatt is, mert hogy villamos energiával is nagyon hatékonyan tudok fűteni. Mind lakossági, mind ipari méretekben, hiszen ezek a hőpumpák, ezek nagyon-nagyon hatékonyan tudják megoldani ezt a termelést. Ami problémát jelent, hogy akkor elkezdek nagyon elektromos energiafogyasztás irányába elindulni. Tehát az a mix, amiben korábban ott volt a kőolaj, földgáz, ez nyilván csökkenni fog, és nagyon erőteljes hatás lesz arra, hogy a villamos energiafogyasztásunk fog megnövekedni. Ez már Magyarországon is belépett egyébként. Tehát ha nézzük a példákat, nagyon sokan akkor, amikor szembesültek azzal, hogy úristen, 7-szeres gázárat fogok fizetni az által fogyasztási feletti résznél, akkor ez egy megoldás, hogy hőszivattyút fog berakni igazából a fűtés
fizetési módomra, mert hogy az még mindig egy versenyképes áron, ráadásul maga a technológia egyébként úgy működik, hogy 3 egység külső hőt, az be fog tudni egy egység energiával pumpálni az én lakásomba. Tehát elvileg nagyon hatékonyan működik a dolog. Kicsit későn indultunk, az látszik, hogy például a lengyelek vagy az angolok sokkal hamarabb, sokkal erőteljesebben indították meg ezt a fejlesztést, de látszik, hogy ennek ára van, nyilván villamos energiafogyasztásunk ekkor nem csökken, hanem növekedni fog. Tehát elő kell tudnunk állítani azt az energiát, amit ez a fogyasztás fog megnövelni. Magyarországon ez talán egy kicsit megfejlődik azzal a gazdaságfejlesztési irányjal, hogy ugye nagyon erőteljes például az akkumulátorgyártási irány. Ami azt jelenti, hogy ha ezek megépülnek és bejönnek Debrecenbe, a Kettle más helyekre megépülnek, ezek a kapacitások, amik tökre tudják ezt a helyi régió gazdaságfejlesztési részét erősíteni. Itt másodszorban nagyon erőteljes energiafogyasztási növekedés is fog beindulni, és ezt nyilván ki kell elégíteni, mert egyébként bejött a termelő, de problémát fog okozni. Csak egy példa, ez a Kettle, amit mondanak, hogy Debrecenbe bejön, az 800 megawattos csúcsfogyasztás, tehát nem folyamatos, de 800 megawattos csúcsfogyasztással fog tudni megépülni, hogy helyére rakjuk ezt a 800 megawattot, ugye a jelenlegi paksi működés az 2100 megawatt. Tehát a harmada az egyetlen egy termelőre dedikálva lehet egy csúcs időszaki fogyasztásnál. Tehát nagyon erőteljes kérdéseket vet fel ez a... És számos más kérdés nyitva maradt még, de a műsoridőnk most lejárt. Szabó László a Corvinus Egyetem Regionális Energiagazdasági Kutatóközpontjának vezetője volt az aréna vendége. A Regionális Energiagazdasági Kutatóközpont honlapját megnézik, ott ezekről meg más folyamatokról is részletes elemzéseket találnak majd. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt, hogyha ezt a beszélgetést érdekesnek találták, akkor kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.